Éveken keresztül a kormány és a népnyúzó végrehajtók olyan mértékben összefortak, hogy a végén az évtized korrupciós botránya keveredett ki belőle. A múlt héten a parlamentben Orbán Viktor egyik Mi Hazánk mozgalom felszólására adott válaszában úgy fogalmazott, hogy senki nem mondhatja kétségbe, hogy az ügyészség úgy jár el, ahogy annak kell, és mindenkire egyformán vonatkoznak a jogszabályok, még akkor is, hogyha akár államtitkárról van szó. De naivitás és vakság lenne azt gondolni, hogy ebben a rendszerben, ebben a láncolatban egyedül csak Völner Pál foglalt volna helyet. A nyomozati anyagokban is több név feltűnik, és több embert is hallgattak ki, például köztük Süli Jánost is. De ebben a válaszában Orbán Viktor mintha elszólta volna magát, mikor ezt a kijelentését tette. Nem vagyunk boldogak attól, hogy visszaéltek helyzetükkel állami vezetők. És az ezután lévő zavart arc is sokat mondó. Még egyszer mondom, egyáltalán nem vagyunk boldogok attól, hogy ilyen kérdésekkel kell foglalkozni, sőt ez nagy baj, hogy visszaéltek lehetőségekkel állami vezetők. Szóval valóban több állami vezetőről van szó, ennek az elszólásának az alapján is, de akkor valaki nem végzett teljes körű munkát, akár direkt is tehette ezeket. A Mi Hazánk mozgalom ezért is követeli, hogy tegyenek végre rendet a népnyúzó végrehajtók házatájékán és a kormány tagok között is, és legyen végre valódi elszámoltatás, számonkérés. Ne mellébeszélés legyen, és szemfényvesztés, mert a háttérben ugyanúgy folytatódnak a népnyúzások. Legyen merszük feltárni, ha már Orbán Viktor beismerte, hogy több állami vezetőről is van szó ebben az egész korrupciós botrányban. Itt az ideje feltárni, ki az a Tóni, Barbara, Ádám, és kik milyen mélyen voltak benne a végrehajtó üzleteikben is. Miénk a jövő! Rád is számítunk! A fiatalok körében már a legnépszerűbb.